Monaco, második nap. Nos, már fizettünk is. 2 éjszakát töltöttünk itt ebben a kempingben, és amúgy elég hangulatos. Vannak ilyen menük itt este, bár nem tudom mennyire lehet ez jó, de nem volt hozzá kusztusunk olyan kis bódéból üvegtigrisből lenni, de mutatom, hogy milyen a zuhanyzó. Itt fizetni kell a meleg vízért, egyedül itt volt az, ahol nem volt ingyen, de cserébe 56 frank, kb. Olyan az ár, mint eddig bárhol máshol. Hajszárítók, szappan, WC papír az nincsen, hajszárítók, mosdók, hát a WC-t azt nem mutatom meg. Vannak külön hidegvízes zuhanyzók, meg vannak ilyen melegvizesek, amik fél centtel működnek, pontosabban fél euróval, 50 centtel, és itt föl lehet váltani, ha van nagyobb pénzünk. Még erre is gondoltak, tök király. És, ami nagyon tetszett nekem, az volt, hogy meg lehet állítani a meleg vizet. Szóval nem folyik folyton, 3 perc meleg víz jár 50 centért. Nem folyik folyton a víz, hanem meg tudod állítani ezzel a kis kalantyúval. Hát, szerintem tök jó. És van saját tengerpartja is, hiszen Camping Port La Mare a neve. De azt még őszintén nem láttuk, mert átmentünk Monacóba. Van ilyen kis közösségi tér is, pingponggal, csocsóval. Ha családok szállnának meg itt, akkor a gyerekeknek legyen munka. Valamint ilyen kis elválasztható fakkokban vannak a sátrak, ami tök jó. Hát nekünk nem ilyen jutott, de minket a motorok választottak el, meg a motorosok. Mert első este motorosok mellett aludtunk. Ők Skóciából jöttek, mint ahogy már mondtam is. És munkás, hogy a napkollektorból csinálnak pénzt a kempingesek. 3 perc, 50 cent. Ennyi cuccot. Minden nap szárítgatni, pakolni, átrendezni. Igazából a legnagyobb gond az, hogy én elfelejtettem azt, hogy Svájcban nekem van egy bukósisakom, és én azt haza akarom hozni, ezért ez a bukósisak elfoglalja a hátsó dobozt, amiben nem nagyon tudunk pakolni. Csak a szennyest tudjuk beletenni általában. Már készülődünk is tovább, itt fogjuk hagyni a cuccainkat, hogy ne kelljen a sátrat meg a nagy hátizsákot cipelni Monacóba, és majd úgyis erre fogunk visszajönni érte. Tuti, erre van a tenger? Ez szerintem vécék, nem? Vécék, itt kétlem. Szerintem erre lesz a tenger. Na mi van ott? Nem táfoltam, hogy a tengerhez vezet, csak az, hogy van valami könnyebb út. Ez mondjuk elég érdekes út, de még szerencsé, hogy téged nem Dórának hívnak. Felfedező vagyok. Dóra a felfedező. Itt már nem lehet kempingezni, csak parkolni? What? Ez azért van a tengerpartja volt. Ja, pont ezt akartam mondani. Nem baj, hogy nem ide jöttünk ki.
Mit szólsz, ha visszamegyünk Monacóba? Ennyi. Megvannak a jegyek? Meg. Nincsenek a láncba? Nem tudom, remélem. Szóval ez a tengerpart jár a kempinghez. Ami nyilván nem olyan rossz, mert hogy 5 perc sétával el tudsz jutni a tengerpartra a kemping sátrattól, de azért mi találtunk és sokkal szebbet. Menjünk oda-vissza. Nos, néztünk egy viszonylag olcsó helyet Monacónál, ma is Monaco előtt a francia határ körül, Nem tudom. Mentonban, de mivel én nem tudok franciául és nem is akarok beszélni, majd Dorina elmondja, mert ő tud, hogy mi ez a hely, hogy hívják. A l'ombre du clocher. Hát ebből szerintem semmi nem haladszódott. A l'ombre du clocher. És hol is néztük? TripAdvisor-on talán? Úgyhogy ha erre jár valaki, Monaco előtt érdemes kajálni, mert Monacóba szerintem senki nem akar. Hogy ilyen 12-15 euró körül vannak az ételek, Ja, ami ez, itt olcsónak számít. itt ez nagyon olcsó, ez speciál 13. 13. Risotto, ilyen tengergyümölcse és risotto, az pedig Gondolat. sajtos. The sun shines, people forget. The spray flies, speedboat glides, and people forget their hiding. The girls smile, people forget. Az a helyzet, hogy ugye tegnap voltunk az óceánáriumban, és aki oda egy kombinált jegyet vált 1 euró különbséggel, az 13 euróért diákonként, az kap egy belépőt az egzotikus kertbe is, amit mi most ki is használtunk, és reméljük lesz sok húsevő növény. An eminent spot, put on eminent spot. It's an eminent spot. Mi most az egyesnél vagyunk. Kaktuszok, És múlt, kaktusz és még mások barátai. Kaktusz és a környezet. Fú, csak kaktuszolni. Mindennapi kaktuszok. Ó, ez egy barlang. Szerve. itt lesz a Cseppkő barlang, amit olvastunk? Hát valószínűleg akkor ez lesz. Na de várjál, itt a rajzon. Az A melyik 10-es. 10-es? Itt a barlang. Itt lesz. Na menjünk. Drinks flow, people forget. That big wheel spins, the head thins, people forget their hiding. The news. Ebből fogunk este megszállni. The shares crash, hopes are dashed, people forget. Ez kérlek szépen a Cereus Hildama... Na inkább itt van. An eminent spot, it's a put on. It's just an eminent spot. An eminent spot, it's a put on. Holnap is szállás. De miért jönnek el egy kertbe, egy egzotikus kertbe, ilyen retkek, akik belevésnek minden francot a növénybe?
an eminence front. It's a put on, it's a put on, it's a put on, it's a put on. Come and join the party dressed to. Hát eddig nem sok érdekes dolog volt itt. Come on, join the party dressed to. Come on, join the party dressed to kill. Dress yourself to kill. Mi lesz ez most? Csak kőbarlang. Valamilyen barlang. Még valami antropológiai múzeum. Igen. Ez itt a barlang. Lehet, hogy csak izével tudom valami, amikor időpont van, nem? Tudtad, hogy ez 15 000 négyzetméteren van? Nem. Mondjuk az alapján, hogy mindenhova ki van írva, hogy lezárva, és nem mehetünk be, valószínűleg jóval nagyobb, mint amennyit láttunk belőle. Senki ne jön szerintem ide kombinált jegy nélkül. Felnőtteknek valami 7,2 euró, de abszolút nem éri meg. Tehát vannak ilyen összefarigcsált nagy aloeverák, meg posgások, meg mit tudom én, de szép, meg jó, de mindenütt én szerintem 10 féle virágot vagy ilyen posgás láttunk. Ezt Nem az tudom. 1 eurót pont megérte. Igen, pontosan így gondolom, most az 1 eurót pont megérte. Mondjuk még nem voltunk az antropológiai múzeumban. A barlangban meg nem akartunk fél órát várni, mert már nagyon meleg van és nagyon fürödhetnékünk van. Igaz, ott 18 fok van lent, de nincs víz. Ja. Egyébként 1933-ban nyitották meg ezt a kertet, pontosabban első Albert herceg, monakói herceg nyitotta meg ezt a kertet, és Dél-Amerikából, valamint Afrikából is hoztak ide posgásokat, és egyébként érdekes, hogy az afrikai posgás az január-február tájt virágzik, a dél-amerikai, a kaktuszok, meg a hasonlók, azok pedig ilyenkor nyáron. Mókás, ezért is láttunk annyi kaktuszvirágot. Aminek nem biztos, hogy mind, de egy jó része ehető. Hát mind gyümölcs. Mint a gyümölcse. Entrée, musée. Entrée. Ez de király. Hát valószínűleg mű. Sőt, biztos, hogy mű, mert látszódik rajta, hogy ez nem por, meg ilyesmi, de Mókás. Tudtad, hogy én régész akartam lenni? Pontosabban antropológus. Kiskoromban túl sok Jurassic Parkot néztem. Nos, hát itt van Albert herceg, aki alapította az egzotikus kertet, azzal kezdvén, hogy megvette a területet. Közös megegyezéssel ez még mindig nem érte meg a 2 eurót sem, nemhogy a hetet. Ja. Remélem a japán kert az szebb lesz. Ez, hát hogy is mondjam, szép, de én belefáradtam abba, hogy minden franciául van kiírva, nem sok minden van angolul. Pedig serényen fordítottam. Ja, tényleg. De akkor is. Annak ellenére, hogy engem érdekel ez a téma, nem nagyon tudott lekötni ezzel. Na mindegy. De aki eljön ide, az oceanáriummal együtt, egybekötve mindenképp nézze meg ezt a helyet, mert amúgy meg érdemes. De nem 7 euróért. Ha itt vagytok Monakóban, akkor mindenképp nézzétek meg a japán kertet, ami sokkal jobb, mint az egzotikus kert. Harmadik Ligné
herceg utasítására, vagy felhívására készítette szigorú zenszabályoknak megfelelően a japán Yasobeku tájépítész ezt a kertet, és érdekes módon a hídak és a teaház elkészítéséhez szükséges csempéket, fákat, meg a bambuszsövényeket, meg a kőlámpásokat, azokat mind eredetileg Japánból importáltak, viszont az itt látható fenyők például, meg a többi növények, mint a gránátalma, az mind mediterrán növény, és 3 évig foglalatoskodott ezzel Beppu, amíg olyan kinézetet tudott kölcsönözni a kertnek a mediterrán növényekből, mint hogyha Japán lenne ténylegesen. A vízesésnél látható szikla például Korzikáról származik. Meg van egy homokkert is, abban is korzikai kövek vannak, sziklák. Ja. Szóval elég király. Nagyon zen, bár most átszól valahonnan nagy buli, tuc pumpálós zene, úgyhogy annyira nem tudjuk megélni ezt a hangulatot, de nekem nagyon tetszik. És ebből a csapból legalább lehet inni, a másikból nem tudtam. Jött szép hatalmas minden. Nézzük meg a házit. Mekkora menő, otthon miért nincs ilyen park, ahol ki lehet ülni mondjuk egy laptoppal, vagy bármilyenféle eszközzel, hogyha mondjuk kinn akarsz mondjuk olvasni, programozni, dolgozni. Itt van hálózati tápellátás. Csávó most húzta ki a telefonját a töltőből. Otthon már nem tudom, hónapok óta keresek egy ilyen helyet, és sehol sem találni olyan parkot, ahol ki tudnak ülni a laptoppal 3 óránál több időre. Tetszik ez a hely. Kár, hogy naplementekor zár, szóval lassan, konkrétan 10 percen belül végeznünk kell itt, úgymond. De a legjobb benne, hogy egyébként annak ellenére, ahogy kinéz, és azt gondolnánk, hogy Monacóban minden rohadt drága, teljesen ingyenes ez a hely. Szóval aki itt jár, mindenképp nézze meg. Valamelyik csicska nem bírt magával. Akkor ez bassz meg, amit odébb lehet tenni 2 kézzel. Na de, ezután szerintem értékeljük ezt a helyet. Neked miért? Az itt a bugót nyugodtan. Neked így, mielőtt így elhagynánk, nem feltétlenül végleg, de sport, igen. Szóval nekem ez nagyon meleget. Pont ezt mondtam pár napja, hogy tökre tetszik, szép, ez a mediterrán stílus, mit tudom én, növények, de nem bírok itt meglenni.
tök jó, hogy itt a tenger, meg jók az illatok, meg nagyon tetszenek ezek a pálmafák, de egyrészt nem értem az árértékarányokat itt. Nem értem azt, hogy miért van dugó a két sávos körforgalmakban állandóan. Miért bírnak, vagy nem bírnak a robogósok várni a sorukra, hiszen akkor is mennek előre, ha nincs hely, nem érdekli őket, nem értem. Olasz. Nem, ezek már franciák főleg, nem? Én úgy hiszem, hogy itt már A főleg. robogósok, Hát a robogósok rendszáma... össze-vissza, van minden. Nagyon kevés a monakói rendszám. Egy darabot látunk összesen. Ja, ilyen a monakói rendszám. De zömmel francia, olasz, Magyar! ja, magyar is van. Szóval ez nagyon szép hely, nagyon jó hely. De ennyi talán elég volt ebből, nem? Mehetünk tovább. Menjünk tovább. A következő célpontunk, hogy kell kiejteni? Cinque Terre? Kb. Az 5 föld. Tudjátok, azok a nagyon szép színes házakkal teli öblök, vagy egy öböl? Vissza Olaszország.